Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Mindenkit szeretettel köszöntök a otthoni számítógépek képernyői előtt. Izgalmas témánk lesz a mai este. Az időskori halláscsökkenés és fülzúgás egy általános probléma mindannyiunknak, bennünket érint, és egy olyan szakember osztja meg az ismereteket velünk, mint Tamás László professzor úr, az Egyetem Fülorgégészeti és Fejnyaksebészeti Klinikájának igazgatója. Mielőtt átadnám a szót, engedjék meg, hogy röviden ismertessem Tamás László professzor úr életútját. Pályája az egyetemhez kötődik, és a karrierje is oda kötődik. A végzés után a Szent László kórházba kerül, ott ismeri meg a szakma alapjait, majd szakvizsgára az egyetemen szakvizsgázik, és itt is maradt 10 évig, ahol a szokványos klinikai karriert futotta be, a klinikai szakorvostól a osztályvezető tanársegédi beosztásig. Innen a Ján Ferenc Kórház fülorgégészeti osztályának vezetését nyeri el, és ott 14 évig valóban közkórházi főorvosként, azt hiszem, hogy a probléma, a szakma minden problémájával, elméleti vagy gyakorlatával meg kellett, hogy ismerkedjem. Innen került vissza az egyetemre ismét, ahol 2012-től, mint klinika igazgatója, kezdetben, mint igazgató docens, majd pedig, mint professzor vezeti a klinikát, 2011-ben habilitált. Végig tekintve a tudományos pályáját, azt hiszem, a szakma, az ő szakmájának különböző területein kiváló tanulmányokat, publikációkat jelentetett meg, tanítja a hallgatókat, tanítja a szakorvosokat, foglalkozik a PhD hallgatókkal, igazi egyetemi tanár, igazi professzor. Én azt hiszem, hogy tovább nem húzom az időt, 530 érdeklődőnk, résztvevőnk van ma este, a hallgatóság a belépéssel szavaz, mutatja, hogy ez mennyire egy aktuális probléma, és mennyire sokakat érdekel. Átadom a szót professzor úrnak, hozza meg velünk ismereteit. Az egyetemi karrier után, amikor kimentem főorvosnak egy nagy budapesti kórházba, a Ján Ferenc Népesti Kórházba, ott szembesültem vele, hogy egy klinikai centrumból, az itteni speciális betegek után kikerülve egy 3-500 ezeres területre, hogy ott mekkora problémát jelent a hallásomlás, különösen az időskori hallásomlás, illetve a fülzúgás. És amellett, hogy nagyon sok irányú volt az érdeklődésem a tumorsebészettől kezdve az alapkutatásig, óhatatlanul oda kellett figyelnem, hogy ez egy nagyon fontos része a 40 éves korosztály felett az embereknek egy komoly problémát jelent, és hát azóta is fókuszálok ezekre a területekre, és nagyon örülök, hogy most tarthatok előadást önöknek ezekről a kérdésekről. Két nagyon nagy témakör, megpróbálom összefoglalni ebbe a bő egy órába, és azt is el kell mondanom, hogy ahogy az átlag életkor szerencsére Európában és Magyarországon is nő, sajnos nálunk még nem annyira, mint az európai átlag. Tetszenek látni, 81 éves az európai átlag, Magyarországon az 78 év. Ezzel együtt az időskori hallásproblémák is növekednek. Az biztosan mérhető, hogy 65 év felettiek aránya, ami most 20%, 2050-re 28%-ra fog növekedni, és ezzel az egészségügyre háruló idősebb korosztály egészségi problémái is itt lesznek, és foglalkozni kell vele. És akkor már is a következő ábra mutatja, hogy a világszerte most, illetve 2050-ig hogy fog változni a hallás probléma rendelkező embereknek a száma. Tehát 2019-ben 1,5 milliárd embernek van hallás problémája, 2030-ra már
majdnem 2 milliárd embernek, 2040-re 2,2 milliárd emberre, és a jóslatok szerint 2050-re 2,5 milliárd embernek lesz hallás problémája. Mint minden problémánál, a megelőzés, a felismerés és az időben megkezdett terápia és a rehabilitáció okozhatja a legjobb megoldást. Szembesülnünk kell vele, hogy ahogy idősödünk, az időskornak a problémái között ott van a hallás probléma is, és ez mennyire fontos probléma, arról a következő diákban fogok beszélni. Azt azért lehet látni, hogy mind a hölgyeknél, mind a férfiaknál a hallásfrekvenciák vannak itt a felső vonalon, itt pedig a hallássomlás decibelben, és hát nagyjából a fiatal 20 éves korosztálytól a 80-es korosztályig, pontosan a 70-es korosztályig jelöli ez az ábra, és mutatja, hogyha különösebb betegség nincs, akkor a magas hangok területén, ugye az 1-2-4 kHz területén mindenkinek 60-70-es korára a magas hangok területén hallás problémája lesz. És a férfiaknál ez egy kicsit nagyobb mértékű, mint a hölgyeknél. Milyen az előfordulási arány? Azt lehet mondani, hogy 60 éves kor felett 30%-nak van már jelentősebb hallás problémája, 75 éves korosztály felett 50%-ának az embereknek hallásértési problémája van, és ha az enyhe, a magas hangok felé romló hallásomlást nézzük, akkor a 65-75 év közötti korosztály 70-80%-ában már ott van a hallásomlás, csak legfeljebb még nem tudja az illető, környezete már sejti, de maga az illető még nem, de hogyha egy szűrés kapcsán megmérjük a hallását, akkor bizony ez kiderül. Mi okozza ezt a kor előre haladtával? Itt is tetszenek látni, hogy a fiatal érettségizőtől egészen az alk korosztályig figyelve mutatja ez az ábra, hogy a születésünktől egészen a halálunkig a belső fülnek a szőrsejtjei, és ezek azok a receptorok, majd mutatok erről ábrát, amik a hangingert átalakítják úgynevezett akciós potenciálá, ami aztán a halóidegen keresztül az agyba jutva viszi a hanginformációkat, hogy a belső fülünknek ez a receptor tömege, ez bizony a zajok hatását mind felveszi, és attól függően, hogy fiatalkorban, középidős korunkban, egészen a 70-80-es korunkig mennyi zaj ért minket, ez nagyban befolyásolja, hogy mennyi receptorunk, szőrsejtünk van idős korunkra, ami működőképes, vagy már sajnos nem működőképes. Egy pár ábrával szeretnék az anatómiáról képet alkotni, hogy hogy tudják hova tenni ezt az egész problémát. Az órunk, itt a kettévágott fejet nézzük, az órunk mögött van az orgarat, és itt szellőzik a középfülünk. Tehát a fülkajló, amit mi látunk, onnan egy hallójáraton keresztül, külső hallójáraton keresztül lehet eljutni a dobüregig. A dobüreg vannak a kis hallócsontocskák, és a dobhártya választja el a hallójáratot a dobüregtől. A három hallócsontocskánk pedig átvéve a dobhártya rezgéseit, belső fül felé továbbítja a hangokat. Ennek a rendszerek levegőzni kell, és ez a rendszer az orgaratunkba, az orr mögé jön be, és onnan szellőzik. Itt egy kicsit kinagyítva tetszenek látni, remélem a nyíl jól követhető. Tehát a hallójáratnak ott van vége a dobhártyánk van, itt lehet látni a középfület a három halócsontocskával, legbelül ugye a kengyel, ami aztán a belső fülbe, a csigába átviszi a hangokat annak a folyadékterére, és a szellőzés pedig a fülkülön keresztül az orgarat felé történik. Itt bent pedig lehet látni a csigát, a belső fülnek az egyik részét, és körülötte a három félkörös ívjáratot, ami már a helyzetérzékelő szervünknek a része. A belső fül az gyakorlatilag hát közösen felelős a hallásért, és a mellette lévő ívjáratok és egyéb szervei még a belső fülnek, az a helyzet érzékelésünkért, adott esetben a szédülésért, ami majd egy következő nagyon érdekes előadás lehet a mi részünkről a későbbiekben. Mi történik a hanggal, itt van kinagyítva a középfül a három halacsontocskával, dobhártya rezgését felerősítve ezek a halacsontocskák átviszik a belső fülre, erre a csiga alakú csontos csatornára, amiben folyadékkal kitöltött
hártyás belső fül van, és ez a hártyás belső fül, ez tel is tele van, az úgynevezett szőrsejtekkel, külső és belső szőrsejtekkel, itt van mikroszkopikusan kinagyítva, hogy hogy néz ki ez az úgynevezett kortiféle szerv, amiben a úgynevezett haladó hullámok, amik a belső fülben, a csigában, hogyha ezt kiegyenesítjük, akkor jól lehet látni, hogy egy membrán van benne, és a folyadéktér, ami átveszi a rezgést, valahol attól függ, hogy mekkora frekvenciájú, milyen hangokról van szó, ezen a membránon hullámokat okoz, és a legmagasabb a hullám, ott úgy meghúzkodja ezeket a szőrsejteket, hogy ezek a környező folyadékban levő nátrium-skálium-ionok cseréjével elektromos áramot sütnek ki, és ezek az elektromos áramok okozzák azt a akciós potenciált, így hívja az orvoslás, ami az idegingörletet elindítja a hallóidegben. Tehát ez ahhoz hasonló, mint hogy mondjuk a szembe, a retinába a látásreceptorok, nekünk a belső fülben vannak ezek a kis szőrsejt receptorok, és ezek a hullámnak az odaérkezésével aktivizálódnak, és jelzik attól függően, hogy a csiga csúcsában vagy mélyében van, tehát magas vagy mély frekvenciájú hang, leadja a hangokat. Itt fontos megemlítenünk, hogy ennek a kutatásnak az alapja, a Békési György Nobel-díjasunknak a kutatása, azon ritka Nobel-díjak egyike, amely Magyarországon végzett kutatásokból, aztán ugye Békési a II. Világháború végén elhagyta Magyarországot, Stockholmban, majd az Egyesült Államokban dolgozott, de a kutatásait részben itt a mi egyetemünkön, a kettes patogénintézetben, részben pedig a Magyar Posta Laboratóriumban végezte, és írta le ezt a hullám elméletét, amiért aztán megkapta a Nobel-díjat. Tehát nagyon büszkék lehetünk, és ha már beszéltem két mondatot a helyzetérzékelő szervünkről, pedig Bárány professzornak, szintén magyar származású Nobel-díjasunknak a nevét kell megemlítenem. Hát a tudományról vissza akkor a halópályára, itt tetszenek látni a csigát, és a csigából ez a sok-sok idegszál már az úgynevezett akciós potenciált szállítja a halóideg mentén. Itt pedig az agynak, az agytörzsnek, a nyúlt agynak és a nagy agynak tetszenek látni azokat a részeit, ahol a halópálya több átkapcsolódással mind a két oldalra az agyba, az úgynevezett halántéklebenybe levő hallásközpontba szállítja hang ingerületet. És szeretném megmutatni, hogy van három olyan pont, hiszen a hosszú-hosszú idegpályán, ahol kereszteződnek a rostak. Tehát mind a két irányból, ezeken a kis piros körökön, a másik oldalra is jön hang ingerületen. Nagyon fontos szerepe van a térhallásunk szempontjából. Tulajdonképpen öt komoly neuron átkapcsolódásával jut el a hallásközpontba a hang. Aztán van még egy nagyon fontos kapcsolódás, a hallókérgünk, tehát az agyba levő hallóközpont és a beszédközpont között. Tehát az újszülött babák, hogyha nem működik a hallópályájuk, akár a csigában van baj, akár itt az agyban, a hallóideg mentén, nem jutnak fel ingerületek a hallásközpontba, akkor nem alakul ki a beszédük. Tehát szervesen össze van kötve ez a két dolog, ezért létfontosságú, hogy az újszülött babáknál minél hamarabb derüljön ki, hogyha nagyot hallok vagy siketek, mert ma már a kokleáris implantációval egy fantasztikus dologgal vissza lehet adni a süket babáknak, ahogy egyébként a süket felnőtteknek is a hallását, erről már később ebben fogok beszélni. Hogy mekkora területeket tud elfoglalni a hallás, itt az irodalomban találtam ezt a képet, egy PET-CT felvételt, egy ajról az úgynevezett Wernicke mezőről, ahol nagyon komoly aktivitást mérnek, miközben beszédet hallgat az illető, akinek az agyát éppen vizsgálják. Ezzel is szeretnék rámutatni arra, hogy a bejövő információk, az agyba bejövő információk még egy hatalmas része a fülön keresztül jön, és rendkívül fontos, hogy az agyunkat folyamatosan stimulálja a hallásunk. Ez egy nagyon érzékeny, kétoldali, egymáshoz kapcsolódó hallópályán keresztül. Ennek komoly jelentősége lesz majd akkor, amikor a fülzúgásról beszélek, meg arról, hogy hogyan előzzük meg az időskori demenciát, és miért fontos, hogy mindent ugyanolyan jól halljunk, mint fiatalkorunkban a demencia, butulás megelőzés érdekében. Fontos dolog még, hogy ezek az átkapcsolódások egyben az úgynevezett a nagyagy alatt elhelyezkedő limbikus rendszerbe is bekötik a hallópályát.
és ennek a limbikus rendszernek a különböző részeit, ilyen csúnya orvosi szavak vannak, amigdala, hipokampus, talamus, azért nagyon fontos, mert a halópálya nagyon összekapcsolódik ezzel a, ezekkel a központokkal, és talán a bejövő afferens információk közül ez az egyik leginkább a limbikus rendszerhez kötött idegrendszeri szál, a halópályánk. Nem véletlen, hogy a nagy hangok nagyon komoly stresszt tudnak kiváltani, hiszen a stressznek a kiváltása komoly félelmérzetet tud kelteni. Mindenki észleli azt, hogyha közelében egy villámnak a fényjeleit látja, akkor konstatál magával, hogy már megint villámlik. És aztán ugye a hang egy kicsit késik a villámhoz képest, a hatalmas dörej abban a pillanatban, amikor ezt észleljük, erős görcsöt tud okozni mindannyiunk szervezetében. Tehát a szemfelől jövő ingerek nem okoznak akkora stresszt a szervezetünk számára, mint a fülünk felől jövő ingerek. Ezt nagyon sokszor a reklámok kapcsán és a nem mindig jó sikerült filmek kapcsán is észlehetjük, hogyha hatalmas csatazajt rendelnek egy filmhez, akkor sokkal jobban odafigyelünk. Ezzel próbálják az élményt fokozni, ezzel lekötni a figyelmét a hallgatóságnak. Szeretnénk mutatni audiogramokat. Ezek az audiogramok, hogyha valaki volt már hallásvizsgálaton, akkor mindenki kap egy ilyet a kezébe. Az emberi hallás 0 és 20 ezer kiló, 20 ezer herc, tehát 20 kilohertz között észleli az emberi fül a hangokat. Mi komolyan a beszédhang megértés szempontjából a nullától 8 ezer hercig mérjük a hallást, és itt tetszenek látni ezt a négy frekvenciát, tehát a 250-es, az 500-as, az 1000-es és a 2000 hercet, ez a legfontosabb négy frekvencia beszédértésünk szempontjából. A hallást kétféleképpen mérjük, egyrészt rátesszük a koponyacsontra a hangingert kiváltó, úgynevezett rezgető kis kütyünket, és a koponyacsonton keresztül csinálunk egy hallásmérést, másrészt fejhallgató segítségével, vagy hangszórók segítségével a dobhártya felől. És optimális esetben egészséges embernél, elsősorban átlag 20 éves embereknek a hallása itt fut a 0 decibelen. Ez azt jelenti, hogy minden egyes frekvencián 0 decibelen normális hallást mérünk. Ezzel szemben, hogyha valamilyen probléma van a középfülünkben, tehát a dobhártya például kilukadt, vagy folyadék szaporodik fel a dobüregben, vagy a hallócsontokon betegség van, például megszakad a hallócsont, vagy bemeszesedik a hallócsont, akkor azt észleljük, hogy a koponyacsonton keresztül teljesen normális belső fülhallást, úgynevezett idegi hallást mérünk, de a fül felől kimutatható egy hallásomlás. Ilyen esetben itt egy 30 decibelen fut minden frekvencián a betegnek a hallása. Ez azt jelenti, hogy a belső fül kapacitásához képest ilyen rosszul hall a beteg, 30-40 decibel rosszabbul hall, mert van egy középfül problémája. Másik lehetőség, ha idegi típusú, vagy a szenzoroneurális hallászcsökkenésünk van, hogyha a csigában van a probléma, a belső fülben, a szőrsejtek környékén, akkor értelemszerűen mind a dobhártya felől, a hallójárat felmért hallás, mind a csontokon keresztül a csiga felmért hallás együtt fut, nincs közöttük eltérés, hiszen hiába vezeti át jól a hangot a dobhártya és a hallócsont, a receptorok működése miatt a hallóidegben nem mennek fel a hallások, és lehet látni, hogy a különböző frekvenciákon, ez tipikus az idősebb kori 65-70 év fölti hallásomlás, hogy magas hangok felé esik lefelé a hallás. Fontos ez a fekete vonal, a 30 decibeles vonal. A 30 decibeles vonal alá mennek a különböző frekvenciákon a hallásaink, ez úgynevezett szociális hallásküszöb, na akkor a beszédértésünk nagyon leromlik. És van egy harmadik típusú hallásomlás, akkor kevert hallásomás van. Tehát lehet, hogy belső fülben is van egy károsodás, és ahhoz képest még rosszabbul hall a dobhártyán keresztül az illető. Ez nagyon sok betegség lehet ezeknek a hátterében, ezeket most nem fogom részletezni, de szeretném megmutatni a beszéd mérésünket. Itt a hallókészség ellátás szempontjából, meg akár még a kokleáris implantációra ígértem, hogy beszélek, egy nagyon fontos dolog. Tehát az előző ábrákon jól lehetett látni, hogy
speciális hangokat kapunk különböző frekvenciákon, visszajelzünk a vizsgáló asszisztensnek, és ő behúzza, hogy melyik frekvencián hány decibelen hallottuk a hallást. De ebből még nem tudjuk, hogy hogy érti igazából az illető a hallást, hiszen ezek úgynevezett színuszos hangok. Az ember beszédértésénél sokkal komplexebb. Hát úgynevezett szám és beszéd próbáink vannak, tehát standard módon színész által magnóra vagy DVD-re mondott szavakat kell ismételni a betegnek, és amennyiben ez a normál hallás lenne, rosszabbul hall valaki, akkor be lehet mérni, hogy hány decibeles erősítését lehet látni a százalékokat, hány decibelen kell nekünk erősíteni ahhoz, hogy ő jól adja vissza a szavakat. És ezzel sokkal finomabban tudjuk beállítani esetlegesen a hallókészüléket, ha hallókészülék rehabilitációra van szó, vagy hogyha nem tudjuk elérni hallókészülékkel a kívánt eredményt, akkor arra is nagyon komoly információt ad a számunkra. Milyen következményei vannak időskorban annak, hogyha nem rehabilitáljuk, nem gyógyítjuk a betegeket? A kommunikációs készség csökken. Az ügyintézés nehezítetté válik, társasági rendezvényeket elkezdi elkerülni. Hát mi betegnek mondjuk, az az idősebb ember, aki észreveszi, hogy nem érti, mit mondanak neki, és egy idő múlva már szégyel visszakérdezni. Mindez nagyon gyorsan elszigetelődéshez vezethet, akár családon belül is. Nem megyünk a család összejöletekre, ne nevessenek ki, ne hozzuk magunkat a helyzetbe, hogy vissza kell kérdezni. Ez a magány és a depresszió felé vezető út első lépcsője lehet. És hát erről fogunk még beszélni, hogy bizony, ha valaki nem hal, és nem izzanak fel azok az idegösszeköttetések, amit a képalkotó mutattam, hogy a beszédhangra mekkora területek indulnak el az agyban, nem jönnek be ezek az információk, akkor hosszú távon ez az intellektus romlásához vezet, és sajnos a demenciát, az időskori demenciát nagyon felgyorsíthatja. És akkor itt már is szeretnék mutatni két angol nyelvű ábrát, amit majd el fogok magyarázni. Lancetben az egyik legerősebb orvosi labba megjelent, nagy cikkből van kiemelve ez az ábra, ami azt mutatja, tetszenek látni alul, hogy a demenciához vezető okokat vizsgálva 40%-a a demencia okainak befolyásolható az életvitelünkkel, 60%-a nem. 60%-a az valószínűleg a genetikánkba örökletesen van rögzítve. Egyőre itt úgy szerepel, hogy ismeretlen rizikófaktorok. Azonban van potenciális a 40%-unk, ami a demencia korai megjelenéshez vezetett. Ez fiatal korban, ez az alacsony képzettség, ez 7%-ban járul hozzá a demenciához. Középkorunkban 8% a hallásromlás, 3%-ban agyi traumák, erről már lehet hallani, hogy futballistáknak, akik sokat fejelnek, boxolóknak, utcai harcosoknak, nagyon nagy százalékban, fiatal időskorúban demencia jelentkezik. Nagyon fontos összetevő a magas vérnyomás, az alkoholfogyasztás és az elhízás, de ezek 1-1%-kal járulnak hozzá, és ebben a csoportban 8% a hallásromlás. Tehát a középkorban ezek azok a faktorok, amikkel lehetne javítani. És az idős korban pedig nagyon fontos faktorként lép be az elmúlt évtizedekben dohányzott a beteg és dohányzik-e, esetleg depressziója van-e, szociálisan izolálódik-e, tehát már nem megy a család összejöletekre, a barát összejöletekre, mert ugye nem akar visszakérdezni, megint a halláshoz jutunk. Milyen a fizikai aktivitás, a mozgás, ez rendkívül fontos. Milyen a környezeti légszennyezés, a nagyvárosban élő, nagyon fontos, és nincs-e cukorbetegsége. Következő ábra egy picit széthúzza, mutatja ugyanezt. Tehát 45 éves korosztály alatt 7,1%-ban járul hozzá a későbbi demenciához az iskolázatlanság, és 45 és 65 éves kor között pedig 8,2%-a a hallásomlás, az annyi traumák 3% körül, 2% körül a magas vérnyomás, hát amiket az előbb felsoroltam. És itt 65 év felett pedig a cukorbetegség, a dohányzás és a depresszió. És akkor a John Hopkins Egyetem kutatása alapján világszerte elfogadott, hogy enyhe fokú hallásomlásnál
kétszer nagyobb a valószínűsége, hogy demencia idegkorán alakul ki időskorban. Közepes fokú hallásromlásnál meg háromszorozódik a sansza a demenciának, és súlyos hallásromlás esetében ötszöröződik. Ez azt is jelenti, hogy 5 vagy 10 év alatt ötször gyorsabban alakul ki a demencia az arra hajlamosabb betegnél. Ennyire fontos a hallópálya működtetése. Itt felsorolom azokat a vizsgálatokat, amiket elvégzünk, hogyha valaki hallásban azt jelentkezik nálunk. Itt a járóbeteg rendelés hangvilla vizsgálatától a középfül nyomás viszonyait vizsgál a timpanometrián keresztül, a különböző kis izmok, amik a halott csontocskákat félre tudják húzni, hogy védjék a belső fülünket, azoknak a reflexeit lehet megvizsgálni. És hát a hagyományos audiológia, az úgynevezett tiszta hangküszöb vizsgálatot, aminek mutattam az ábráit, ott meg lehet nézni, mi az a kellemetlen hang, ami már kellemetlenül érzékelünk, nagyon fontos számunkra az időskori hallásromlás kapcsán. Említettem és mutattam a beszédhallásvizsgálatot, és ma már vannak olyan objektív hallásvizsgálataink, ami a beteg visszajelzése nélkül is nagyon jól megmutatja, hogy milyenek a belső fülnek és a hallópályának a képességei. Milyen tüneteket és panaszokat hallunk a betegektől? Fokozatosan romló hallás és beszédértés. De nagyon sokszor nem a beteg mondja ezt el, hanem szerencsére a párja, vagy a gyerekei, akik megmondják, hogy a szüleik vagy a párjuk társaságban kezdenek elsziketelődni, és hát ha rákérdezünk, kiderül, hogy igen, az első számú panasz, hogy társaságban nem értem, amikor hozzám szólnak. Ugye ez a halláscsökkenés a magas hangok területén kezdődik, majd fokozatosan a mély hangok felé is terjed. Tehát először a kisunokáknak, vagy a hölgyeknek a beszéd, de az, amit nem értenek idősebb korban, aztán már a mélyebb hangú férfiakét sem fogják hallani. És nagyon tipikus az, hogy akár kint közlekedésben, akár társaságban, ahol nagyobb zaj van és többen beszélnek, először ott romlik a beszédértés. Aki több nyelvet beszél, azt veszi észre, hogy kongresszusokon, nem az anyanyelvéről van szó, nehezebben érti meg zajban azt a német vagy angol, vagy bármilyen szöveget, amit egyébként nagyon jól ért, hogyha párbeszédben beszél valakivel, de társaságban már rosszabbul hallja, és hát ez később az anyanyelv érzékese kapcsán is jelentkezni fog. Egy tipikus tünet, hogy valaki mondogatja, hogy nem hallom, hogy mondasz, beszél érthetőbben, és akkor az illető felemeli a hangját, akkor hirtelen nagyon hangossá válik ez a hang, és ilyenkor kellemetlen annak a számára, aki nem hallja, és azt mondja, hogy ne kiabálj. Ez egy nagyon tipikus tünete, az úgynevezett recruitment tünet, amikor a hangerő megemelése egy kellemetlenséget vált ki az idősebb embernél, akinek a hallásomlása. Tehát akkor az első kérdés, tessék, mit mond? Ismétel meg, de ne kiabáljon! Mert ezek azok a tünetek, amivel jönni kell a fülorgégészet, és kérni kell a hallásvizsgálatot. Ezen kívül, ahogy mutattam, a belső fülmellett ott vannak az ívjáratok, és előfordulhat, hogy a hallásomlás mellett szédüléses panaszok is jelentkeznek, és hát nagyon gyakran kíséri a fülzúgása a hallás problémát. Mit tehetünk? Gyógyszeres terápia milyen van? Amennyiben kizárjuk a különböző okokat, és látjuk, hogy belső fül eredetű, mint ez egy szenzorneurális hallásromlás van, akkor keringésjavító gyógyszerekkel tudunk segíteni, legalábbis lassítani tudjuk a hallásromlást, esetleg antioxidáns vitaminokkal. Nagyon fontos, hogy beegyvászatok is vizsgálnunk a betegeket, tehát fel nem ismert cukorbetegség, magas vérnyomás biztosan kezelni kell, hiszen ezek nagyon sokat ronthatnak. A problémán a lipidanyagcserét meg kell nézni, tehát beegyvászati vizsgálatra is szükség van. Egyébként is jól kiderül, hogy valakinek magas vérnyomás van, ha addig nem tudtunk róla, vagy cukorbetegsége van. Meg kell említeni, mind a kettő nagyon felgyorsíthatja a hallásromlást. Tehát fontos, hogy ezek is jól be legyenek állítva. Mit tehetünk, hogyha a gyógyszeres kezelés nem segít? Hát a rehabilitáció, a hallókészülék. 1800 és 1900 között ilyen nagy tölcsérekkel próbáltak segíteni az embereken. Nekünk a múzeumban van egy ilyen tölcsér, és kipróbáltuk, és meglepően jól felerősíti a hangot. Persze, ez egy analóg erősítő. Szerencsére aztán a 30-as évek után, különösen a háború után
a technológia fejlődésével, a tranzisztorok megjelenésével megjelentek a hallókészülékek is. Először az úgynevezett analóg erősítős hallókészülékek, egészen 1980-ig, bár a méretük csökkent, de az erősítés az a tipikus, mindannyiunk által ismert zenei erősítő volt, ami egyrészt a beszédhangot felerősítette, de minden zajt is felerősített, tehát egy szobába egy-két ember kapcsán jól lehetett használni, de zajba nagyon sok problémát jelentettek. Nagy forradalmat jelentett a digitális erősítőnek a használata a hallókészülékek világába. Így gyakorlatilag az 1990-es évek második felébe és a 2010-ig a digitális erősítés egy teljesen új minőséget hozott a hallókészülék ellátásban, és eljutottunk a 2020-as évekhez, ahol megjelenik a wireless, ugye a drót nélküli kapcsolat, megjelenik a Bluetooth, iránymikrofonok kerültek be a hallókészülékekbe, és hát a legújabb egy-két évnek a termése, itt is a mesterséges intelligenciának a megjelenése. Tulajdonképpen ezek mini komputerek, amiben fantasztikus csippek vannak, és bizony a mesterséges intelligencia segítségével nagyon sok finomságot lehet behozni a hallókészülékekbe, zajcsökkentőket, az iránymikrofonok, a mikrofonok az irányítását, beszédkiemelés, tehát nagyon-nagyon nagy arányban tökéletesedett a technikája a hallókészékeknek. Milyen formái vannak ezeknek a hallókészékeknek? Hát vannak a fülkajló bemenetbe helyezhető nagy füldugók, vannak a hallójáratiak, vannak a mély hallójáratiak, amit annyira be lehet tolni, hogy itt a kis műanyag pöcökkel lehet csak kivenni a fülből, és vannak a fülmögöttiek. Hát a 2000-es évekig elsősorban minél kisebb hallókészékeket kértek a betegek, hogy ne lehessen látni, milyen a hallójáratban lehessen betenni őket. Itt lehet látni a különböző fotókat ezekről, tehát konhába helyezhető nagyobb, füldugószerűt hallójáratban helyezhető, és a mély hallójáratiakat. És ezek már nagyon minőségek voltak digitális hangerősítéssel, azonban nem mindenkinek a hallójárata bírja ki, hogy be legyen tömve egy ilyen idegen anyag, és jött ez a probléma, a lezárt hallójáraton keresztül hallani sokszor problémát jelent, tehát nagyon nagy kihívás volt az audiógus asszisztensek számára, hogy az idegen testérzéssel mit kezdjenek az emberek, hiszen nagyon fontos, hogy a hallókészüléket hordani kell. És most az elmúlt évtizedben miniaturizálták a fülmögötti hallókészülékeket olyan picire, hogy gyakorlatilag nem látszanak, és a fülbe helyezve lehet egy zárt dugóval is, de már nyitott dugót is be lehet helyezni, egy icipici kis szilikon vezetékkel, vagy akár a hangszórókat be lehet tenni ebbe a kis füldugóba. Rendkívüli jó minőségű hangerősítést tesz lehetővé, úgyhogy nem zárja el a hallójáratot, tehát a természetes hallásra finoman ráerősítve nagyon jó minőségű hangerősítést lehet elérni. Felmerül a kérdés, hogy milyen hallókészüléket válasszunk, ha ekkora választék van. Itt nagyon fontos az audiológus szakorvos, tehát a fülorgégészek között is vannak audiológiával foglalkozó fülorgégészek, és a jó audiológus asszisztens akusztikusnak a minősége, akinek hát fel kell mérni, hogy milyen a betegnek a hallása. A beszédgörbe alapján milyen a beszédértése. Meg kell nézni, milyen a kézügyessége. Valakinek remeg a keze, esetleg Parkinson kóros, ő neki nem lehet miniaturizált készüléket adni, mert nem fogja tudni az elemet cserélni benne, vagy betenni a töltőbe. Itt már egy korszerű akkumulátoros hallókészüléket tetszenek látni, amit meg kell tenni, és feltöltés, nem kell gombelemeket cserélni benne. Adott esetben például a remegő keze embernek most már, hogy nem kell gombelemet cserélni, ilyen készüléket is lehet adni. Milyen igényei vannak a betegnek, ezt végig kell beszélni. Mennyire lát, hiszen hogyha gombokat kell megnyomni a hallókészüléken, vagy a említett elemcsét kell megcsinálni, nagyon fontos, hogy hogyan lát a beteg, milyen a látása. Mik az esztétikai igényei? Esetleg egy kopaszodó férfinek nem olyan könnyű eltüntetni a hallókészüléket, és zavarja, hölgyeknél ez sokkal kisebb probléma. Milyenek az anyagi lehetőségei az illetőnek? Azt tudni kell, hogy a hallókészülékek
nél a 70%-ot a biztosító finanszírozza, és az egyharmadát, a 30%-ot kell kifizetni a betegnek. Nagyon fontos, hogy 6 évre lehet felírni egy hallókészüléket, tehát amikor egy hallókészüléket elfogadunk és kifizetjük, akkor a legjobb beállítással kell már rendelkezni. Valóban ki kell próbálnunk, elégedetnek kell lennünk a hallókészülékkel, mert ha egyszer már ezt megvettük, és az OEB elszámolta, akkor fél egy év múlva hiába mondjuk azt, hogy rossz, hogyha csak átállítani kell a hallókészüléket, akkor semmi probléma nincs, de hogyha nem választottuk ki jól, akkor 6 év múlva fogja újra finanszírozni a biztosító a hallókészülék cserét. Tehát rendkívül fontos, figyeljünk oda arra, hogy amikor hallókészüléket veszünk át, az a maradéktalan elégedettek legyünk. Mi kell egy sikeres hallókészülékellátáshoz? Az, hogy együttműködő legyen a beteg, motivált legyen, tényleg szeressen, akarjon hallani, jó minőségben akarjon hallani. Nagyon fontos, hogy végigvegyük azokat a beteggel, amit meg kell őt ismernünk, tehát hogy lát, milyen ügyes a keze. És a betegnek pedig, önöknek ragaszkodniuk kell a próbahordáshoz. Ma Magyarországon törvényi szabályozás van arra, hogy egy hallókészülék, kiválasztott hallókészüléket 2 hetes próbahordásra oda kell adni a betegnek. Aki elviszi a hallókészüléket, természetesen alá kell írni, hogy ez egy nagy értékű készülék, és ezzel kell tudni számolni, és pár naponta vissza kell menni az audiológushoz, föl kell írni, hogy milyen problémákat észlel valaki. Az első beállítás a hallásvizsgálat alapján nem biztos, hogy tökéletes lesz. Lehet, hogy otthon nagyon zavaró lesz, amikor kinyitja a csapot valaki, vagy az újságot hajtogatja. Lehet, hogy nagyon zavaró, hogyha kimegy az utcára, és a villamos hangja, vagy a busz hangja nagyon hangos. Ezeket le kell jegyezni, föl kell írni, és amikor visszamegy a kontorra, akkor az audiógus asszisztenssel ezeket át lehet állítani. Programozhatóak a hallókészülékek, akár a hallókészülékelő gombok nyomásával, akár távirányítóval, akár az okostelefonra rá lehet tenni a társult programot, és hangerőt lehet szabályozni, és a programokat be lehet állítani. Tehát lehet kérni egy színházi programot, lehet kérni egy szobával, lakásban a programot, közlekedésben a programot, és amíg ezek nem megfelelőek, vissza kell menni a próbahordás alatt, és be kell állítani. Tehát úgy kell elfogadnunk a hallókészüléket, hogy ezeket mind végigpróbáltuk, és elégedettek vagyunk. Ha nem vagyunk elégedettek, vissza kell adni, vagy hogyha nem akarják betartani ezt a próbahordást, semmi probléma nincs, vissza kell adni a hallókészüléket, és el kell menni egy másik audiógiára, adott esetben egy kórházba, vagy egy klinikára, és kipróbálni akár több helyet is, és ott újabb próbahordással be lehet állítani. Szeretném megmutatni, ezek az új hallókészülékek hogy néznek ki. 90 éves apósomnak egy új hallókészüléke van, nagyon elégedett vele. Itt eltakartam az ő szemét, és tessék szépen megnézni. Első ránézésre nem lehet látni semmit, aki nincs nagy haja, ami eltakarná a hallókészüléket, de itt az utolsó képen lehet látni, ez egy icipici kis készülék a csípjeivel, fantasztikus tudásával. Össze van kötve, rányitottam a fülére, ugye szabad szemmel nem látszik, de amikor így a fényképezőkép segítségével kinagyítottunk a fény, akkor lehet látni, hogy egy átlátszó kis vékony szilikon vezeték megy a hallókészülékhez. A hallókészülék úgy helyezkedik el, hogy a szemüveget nem zavarja, és egy szabad hangter, tehát egy kis füldugó lukacsokkal van a fülében, és abban van a hangszóró, tehát a normál, természetes hallás mellett, ahogy említettem, ezek az új rendszerű digitális készülékek ráerősítenek, és egy teljesen természetes, jó hangminőséget adnak. Beszélnem kell arról is, hogy a nagyon súlyos hallásomlás esetében most van egy új lehetőségünk, az úgynevezett kokleáris implantáció, tehát annak, akinek a hallókészülék már nem segít, és hallókészülékkel rossz a beszédértése, és valóban komoly audiológiákon sem tudták beállítani, és lehet látni, hogy ő neki a hallásvizsgálatában olyan fokú hallásromlás van, ami ez ilyen enyhe fokú hallásromláshoz képest, az elején mutattam, és a beszédértésben is tetszik látni, hogy egy ilyen típusú hallásromlás esetében a beszédértést is föl lehet vinni 100%-ra, tehát egy hallókészülékkel nagyon szépen lehet egy ilyen hallást kompenzálni. Egy kokleáris implantáció esetén, ahol korábban a hallókészülékkel egy ilyen jó hallást tudtak csinálni ennek a betegnek, aztán már csak egy ilyet, aztán már csak egy krumpli van, mert ő már nem hall a jobb oldalon, a bal oldalon meg hát ilyen 80 decibel alatti hallás maradványa van, és lehet látni, hogy nem lehet felerősíteni a 100%-hoz a beszédértését.
egy másik betegnek még rosszabb mérés eredményt tetszenek látni. Ebben az esetben hallókészékkel már nem lehet rehabilitálni a hallás, és ilyenkor jön a kokleáris implantáció. Ahogy említettem, ez egyrészt az újszülötteknek, a siket újszülötteknek egy csodálatos lehetőség arra, hogy a nem működő belső fület kikerülve egy komputerizált rendszerrel ingereljük a hallópályát. Másrészt egy megsüketülő felnőttnél, akár egy fiatalnál, egy atyhátyai oldalás kapcsán, akkor sokszor sajnos előfordulhat, hogy a belső fül szőrsejtjei elpusztulnak, vagy valamilyen egyéb ok miatt egy hirtelen hallásromlás alakul ki, vagy annyira leromlik a hallásunk idősebb korra, hogy megsüketülünk, tehát csak hallásmaradványunk van. Ebben az esetben a kokleáris implantáció egy lehetőség. A kokleáris implantáció egyrészt a bőr alá van beültetve a koponyacsontra, ennek az elektródája a fülön keresztül, a dobüregen keresztül a csigába be van vezetve, és van egy külső egysége ennek a rendszernek, ebben vannak az iránymikrofonok, a csippek, a külső csippek, és ez a külső rendszer a beszédhangot, vagy bármilyen hangot átalakítja akciós potenciálán, és ezen a rendszeren keresztül pótolja a szőrsejteket, hiszen itt már az elektromos ingerület megy be a csigába, és ingerli a működő, egyébként működő hallópályát, és ezzel a rendszerrel vissza lehet adni a megsiketült felnőtt vagy idős embernek a hallását. Szeretném megmutatni ezt a videót, egy nagyon rövid videó betét arra, hogy hogy is néz ez ki. Kokleáris implantátumnak a külső része, itt van a hajas fejbőr a mágnese, a fül mögött, a belső rész megkapja a hangingereket mágnesen keresztül, és az elektródán keresztül, ugye ez már a koponyába ültetett rész, az elektródán keresztül viszi be a hangot a csigába. A frekvencia analízise ugyanaz, tehát a magas hangok és a mély hangok ugyanoda kerülnek, és a hallóidegnek azokat a területeket ingerlik, amit egyébként is a szőrsejtek. Tehát ugyanazokat a frekvenciákat ingerlik aztán a hallópályán és az agynak a központjába, mint amit egyébként a jól működő belső fülük is annak idején ingerelt. Tehát egy olyan új alternatíva, ami azért Magyarországon most már elérhető, itt a mi egyetemi klinikánknak a tímjét tetszenek látni, tehát azért amikor el kell döntenünk azt, hogy kinek kell kokleáris implantáció, akkor egy ilyen csapat dolgozik a diagnosztikai részen, tessék megnézni, hogy filológiaegészek vagyunk öten ebbe a csapatba, az audiós asszisztens, az asszisztensünk, a mérnökünk, aki majd beállítja a készséget, a műtét kapcsán is beméri, hogy jól csináltuk a képalkotókor, vagy a radiológus, aki a CT és az MR segítségével segít nekünk felmérni, hogy alkalmas-e belső fül erre, és hát a rehabilitációban óriási szerep lesz egy gyógypedagógusnak és a pszichológusnak, és hát aztán ők azok, akik megtanítják a mérnökkel együtt arra az új hallásra, azt, aki megsüketült, és fantasztikus eredményeket aztán élvezhetik. Tehát mit akarunk elérni a hallókészülék és a kokleáris implantációval? Egy jó életminőséget, élethosszígtartó életminőséget, az intelligencia megőrzését, társasági kapcsolatoknak a fenntartását és a mindennapi ügyintézést. Nehezen múljon, hogy milyen lesz az időskorunk. Előfordul sajnos, hogy átveszi valaki a hallókészüléket, és nem elégedett vele, és ennek itt van felsorolva az okai, és hogy ez ne legyen, azért mondtam el, hogy hallókészüléket úgy tessék átvenni, egyrészt drága dolog, a biztosítónak is és önöknek is, másrészt semmi értelme nincs, hogyha a fiókba tesszük. Tehát bizony a két hét próbaordás után ezeknek nem szabad, hogy próbáját jelentsenek, és félretegye valaki a hallókészüléket. Tehát nagyon fontos, hogy figyeljünk oda a jó kiválasztásra. A mai adásnak témája még a fűzúgás, ami hát kézenfogva jár a hallásomlással, viszont ennél sokkal több, tehát nem csak a belső fül vagy a középfül eredetű betegségek okoznak fűzúgást, hanem a fűzúgás nagyon sok más betegség is okoz. Éppen ezért nagyon komolyan kell vennünk, minden korban jelentkezhet. Két fő csoportja van a fűzúgásnak, az egyik az úgynevezett objektív tinnitus vagy fűzúgás. Ez az, amit külső szemlélő, tehát más is hall, nem csak a beteg hallja, aki panaszkodik a fűzúgásra, hanem akár egy kis fonendoszkóp segítségével az orvos vizsgáló is meghallhatja, vagy mi ráteszünk készülékeket
A beteg fülére is tudjuk észlelni, hogy nála bizony van valamilyen hang. Általában ez egy keringés eredetű, vagy a fülkörtnek, ami szellőzését okoz a középfülnek a kóros működéséből eredő hangok, vagy esetleg a kis fülizmoknak a kóros összehúzódásai, görcsei, azok, ami rendkívül kínzó fülzúgást tudnak okozni, de a fülzúgásoknak ez csak egy kis százaléka. Itt ma én inkább a szubjektív fülzúgásról szeretnék beszélni, arról a fülzúgásról, amit más nem hall. A beteg hallja, és nehezen viseli el. Nagyon gyakori, sokkal gyakoribb, mint az objektív fülzúgás. Mi okozhatja? Hát minden, ami a fülben van, tehát a hallójárat, a dobhártya, a középfül, a csiga, ugye mi koklának hívunk, az innen fölfelmenő agyideg, van egyébként egy lefele jövő agyideg, és arról most nem beszélek, az már egy komolyabb tudományos előadásnak a része, vagy a hallókéreg, ahol ugye az agy összerakja a hangokat. Ha bárhol ezen a területen működési zavar van, az fülzúgást okozhat. És említettem, hogy a hallópálya az ágkapcsolódásai kapcsán az úgynevezett formáció retikulárisszal és a talamusszal, a limbikus rendszerrel több összeköttetésben van. Bizony a lelki működések nagyon alaposan tudják befolyásolni a hallópályát, és fordítva, nagyon sokszor a fülzúgás mögött nem találunk betegséget, most fel fogom sorolni, hogy minden betegség okozhat fülzúgást, nagyon sokszor csak lelki egyensúlyvesztése figyelmeztető jel, esetlegesen egy pánikbetegségnek a jele. De hogy ide eljussunk, nagyon sok vizsgálatot meg kell csinálnunk. A fülorgégészek pehjére a fülzúgással a betegek a fülorgégésznél jelentkeznek, és ahogy most végigfutunk rajta, hogy minden okozhat fülzúgást, tetszenek majd látni, hogy hát nagyon sokszor nincs köze a fülészeti betegségekhez. De hát a fülorgégésznek kutya kötelessége, ezt oktatjuk itt az egyetemen, hogy mindenki próbálja lemenedzselni a fülzúgos betegnek a problémáit. Ezen az ábrán szeretném megmutatni, hogy milyen fülzúgás formák vannak, lehet egyszerű vagy összetett hang, lehet mély vagy magas hang, néha pulzáló, gyakrabban állandó. Mindig meg szoktuk kérdezni a betegektől, hogy mihez tudja hasonlítani a fülzúgását, csengés, beregés, búgás, morajlás, zúgás, kopogás, sistergés, sziszegés. Tehát ezért nekünk fontos tudni, hogy nagyjából mihez hasonlítják. Mi aztán a hallásvizsgálatok kapcsán meg is próbáljuk azt a hangmagasságot bemérni, úgynevezett fülzúgás mérést végzünk, ennek is van diagnosztikus jelentősége. Pár adat arra, hogy milyen gyakori az előfordulás. Hát az Egyesült Államokban 2006-ban 36 millió embernek volt fülzúgás, ez 12% a lakosságnak. Hát ő nekik vagy volt, vagy van, tehát nem biztos, hogy folyamatos fülzúgások volt, de közülük 9 millió, azaz 3% az, akinek az életét megzavaró állandó tünete van. Leggyakrabban 40-70 évesek között jelentkezik, és meglepő módon férfiaknál gyakori, mint a nőknél. Ugye említettem az objektív tinnituszt, ez legtöbbször éreredetű, tehát a fül környékén levő vénák kitágulása, vagy valamilyen ott lévő érszűkület okozhatja. A másik a fülkürt működése, ugye a fülnek a szellőző része, hogy nyitott fülkürtje van. A harmadik lehetőség, hogy a dobüregbe lő kis a csontok működéséhez nélkülözhetetlen kis izmoknak a görcsös összehúzódása, egy speciális betegség kapcsán, vagy a látszájpad izmoknak a görcsös összehúzódása, hogy a látszájpad izmok segítik kinyitni a fülkürtöt, és segítik a kiegyenlítést. Aki búvárkodik, nagyon jól tudja, hogy ez hogy működik, de mindannyian észlehetik, akik repülnek, és bedugul a fülük, és nem véletlen, hogy cukorkát, ételt, italt szolgáltak fel korábban a repülőkön, most ugye már a fapadosokon nem annyira, hiszen amikor nyelünk vagy ásítunk, akkor látszájpad izmoknak a működésével lehet kinyitni a fülkürtöt és kiegyenlíteni a nyomást. De ezeknek az izmoknak görcsös összehúzódása van, nagyon kellemetlen és mérhető, hogy ez az objektív fülzúgást tud okozni. De most akkor nézzük, mik okozzák a szubjektív, tehát a más által nem hallható fülzúgásokat. A hallójáratban bármi, ami elzárja, például a fülzsírdugó, amit soha ne tessenek kipucolni, hogyha végig valaki helytelenül nyújt hozzá és eldugul, akkor menjen a fülorgégészhez, és azt pucolja ki a hallójáratot. Nagyon sok bajt okoznak a betegek az öntisztítással. Középfül betegségekben a dobüregnek a gyulladásai, halócsontok betegségei, például az otoszklerózis betegségek, akkor bemeszesedik a belső halócsont a belső fülbe, és a belső fül betegségei között az időskori
hallásomlásos, a presbiakúzis, amiről itt leginkább beszélünk, a zajkárosodás, nagyon sokan úgy dolgoznak zajba, hogy az elemi fülvédőket nem teszik fel, és nagyon gyorsan súlyos hallásomlásuk lesz, és nagyon nehéz őket rehabilitálni aztán időskorban. Meniere betegség, ami szédüléssel jár, hirtelen kialakul hallásomlás, aminek vírusos és autoimmun okai lehetnek, ezek mind-mind járhatnak fülzúgással, füleredetben. Tehát fontos tudni, hogy anyagcserebetegségek, belgyászati betegségek fülzúgást okozhatnak. Például a pajzsmirigynek a alulműködés és a túlműködése 4%-ban ezekhez a pajzsmirigy betegségekhez fülzúgást társul. Aztán nagyon magas a koleszterin szintje valakinek, fluktuáló fülzúgások lehet, cinkhiányos embereknek fülzúgása, vitaminhiányoknál előfordulhat. A kardiovaszkuláris megbetegedések, tehát szív- és érrendszeri megbetegedések, és itt említettem már a másik témán kapcsán a magas vérnyomás, az arteriosklerózist, bizony ezek mind fülzúgáshoz vezethetnek. Hematológiai betegség, vörös vérsejt hiány, az anémia, ugye nem szállít elég oxigént a belső fülkörű erekben, és ez fülzúgást okozhat. Ideggyógyászati eredet, koponya és agysérülések kapcsán. Például az ostorcsapás sérülés egy autóba hátulról belemennek. Bizony napok telnek el, és beindul egy fülzúgás. Nagyon fontos, hogy kérdezzünk rá ilyen is a betegeknél. Szklerózis, multiplex és egyéb demilinizációs betegségeknél sokszor az első tünet lehet a fülzúgás. Agyhártya gyulladás nagyon sokszor kíséri. És a kisagy hídszöglet daganata az agytörzsi daganatok kapcsán sokszor ez az első tünet. Meglepő módon nagyon sok embernek van fogászati problémával eredő úgynevezett rágőizületi rendellenesség, és ezeknél a betegeknél nagyon gyakori a fülzúgás. Úgyhogy ilyen irányba is vizsgálnunk a betegeket. És hát óriási arányban talán pszichiátriai okokat, szorongó betegeknél, depressziós betegeknél nagyon gyakori a fülzúgás. És hát az arra hajlamosoknál meg, ha zúg a füle más okból, bizony könnyen kiválthatja a depressziót. És hát van egy óriási csoport a gyógyszerek, a csoportja, akkor ezeket felsorolom, mert nagyon sok ember időskorban szedi ezeket a gyógyszereket. Például itt van az Aspirin Protect, ami egy csoda a különböző stroke megelőzésben és egyéb súlyos betegségek megelőzésében, de van, aki érzékeny az aspirinre, és fülzúgás vált ki, tehát ezt nagyon fontos tisztázni, mert esetleg az aspirin elhagyással megszűnik a fülzúgás, akkor valami más megelőző gyógyszert kell adnunk a betegnek, tehát az gondos analízisre ki kell kérdeznünk a betegektől ezt is. Az úgynevezett aminoglikozid antibiotikumok, amiket azért ma már ritkában adnak, de súlyos fertőzéseknél igen, a gentamicintől egészen a tobramicinig, ezek nagyon súlyosan károsíthatják a belső fület. Az úgynevezett non-szteroid gyulladás csökkentők, hát a mozgásszerű betegek nagyon sokat kapnak, indomertacint, ketoprofént és származékaikat, bizony ezek is hasonlóan az aspirinhez fülzúgást okozhatnak, tehát ha ezt tisztázunk, akkor ideiglenesen el kell venni ezt is a betegeknél, és megnézni, hogy javul-e a fülzúgás. Régi típusú antidepresszánsok meglepő módon fülzúgást okozhatnak, megint az anamnézisnek a fontos része. Daganatos betegeknél egy csomó kemoterápiás szer, például a cisplatin, a carboplatin kevésbé, a vinblastin, ezek okozhatnak fülzúgást, és a fülzúgás sokszor a hallásomlást jelöli, tehát ha egy ilyen betegnek fülzúgása van, akkor azonnal hallásvizsgálatot kell végezni, például daganatos betegeknél, mert hogyha azt jelzi, hogy egy idegi hallásomlás lesz kialakulni, akkor nagyon gyorsan váltani kell, vagy a dózison, vagy a kemoterápiás szeren. Hát mi a célja a kivizsgálásunknak? Ki kell zárnunk ezt a nagyon sok belgyógyászati, neurológiai, filészeti és pszichiátriai betegséget. Itt aztán az agyi MR képalkotótól a nyakigerinc vizsgálaton keresztül a belgyászati betegségeknek a kizárására nagyon sok olyan vizsgálat, ami nem fér be a mai eladásunknak a idő korlátjaiba. És ugye a fülorgégész elindítja ezt, lemenedzseli a neurológussal, kell a pszichológussal, a pszichiáterrel, a belgyógyásszal, tehát nem kerülheti a fülorgégész, hogy ő menedzselje ezt, végig kell csinálni, alaposan ki kell kérdezni a beteget. Egy fülzúgások a kivizsgálás egy csúnya szóval multidisziplinális kivizsgálás, és a kezelés is az. Tehát bizony egy jó csapatot kell összeállítani, ahogy a kokleus implantációnál is mutatta, hogy milyen csapatunk van. Fülzúgás centrumokban ott kell lenni a neurológusnak, a jó radiológus képalkotónak, a pszichológusnak, a pszichiáternek, még a szájsebésznek is, ugye a rágőzeti probléma kezelésére, és együtt kell megtalálni az okot és megszüntetni.
Ha ezeket kizártuk, és nem merül fel egy idősebb embernél, azért nagy valószínűség a fülészeti eredet ott van, pláne hallásomása van a betegnek. Ezt a hallókészék rehabilitációval, vagy ha kell a kokleás implantációval, nagyon jól lehet befolyásolni. Tehát a hallásomláshoz társuló fülzúgás nagyon jól befolyásolható az új típusú digitális hallókészékekkel. Vagy a megsiketülő, már nagyon nagyot halló emberek sokszor nagyon súlyos fülzúgásról panaszkodnak, és ott is a beültetett kokleás implantáció nagyon sokszor jól befolyásolja ezt a fülzúgást. És ahogy említettem, ahogy a kivizsgálás, a kezelés is több szakmás. Tehát ha nem füleredetű, kizártunk minden okot, de ott van a fülzúgása a betegnek, akkor a fülorgégész, a tímbe helyet foglaló szereplő pszichológussal együtt tudja, vagy neurológussal kell a szükséges kezelést a fülzúgó beteg számára felállítani. Nagyon szépek az eredmények, tehát ott, ez tím munkában van, ha nem is mindig sikerül a fülzúgás megszünteti, de az erős, az életet, életminőséget, rosszul befolyásoló fülzúgásokat jól lehet enyhíteni. Tehát mi a célja a hallásrehabilitációnak, itt bocsánat, egy S betű lemaradt, az időskori hallásrehabilitációnak, ezt az ábrát már mutattam, az, hogy olyan életminőséget tudjunk, élethosszig tartó jó életminőséget tudjunk biztosítani, amely segít megőrizni az intelligenciát, a társasági kapcsolatok fenntartását és a mindennapi ügyintézést. Ez nagyon fontos, hogy amikor hallókészéket használunk, akkor ne gondoljuk azt, hogy azt csak akkor kell felvenni, amikor jönnek a barátaink vagy a rokonaink, hogy őket jól halljuk. A demencia megelőzéséhez fontos, hogy gyakorlatilag a felkeléstől a lefekvésig bent legyen a hallókészülék, olyan szinten halljuk a hangokat, ahogy ezt fiatal korunkban hallottuk. Tehát ahogy ez a képalkotó mutatta, hogy mekkora területek érintettek a beszédhang kapcsán, hát mindenki gondolom bele, mennyire szereti a zenét, és a zene mennyire tud relaxálni. A zenei hangokkal frissen lehet tartani az agyat egy erdőben a madár csicsergéssel. Ez mind-mind olyan hang, amire szükségünk van, és ami fontos kelléke annak, hogy frissen tartsuk az agyunkat. Hát ebben a rövid időben ennyi fért bele. Köszönöm szépen a figyelmüket, és akkor várom a kérdéseket. Nekem az a feladatom, hogy mindegy jobb nevében megköszönjem ezt a nagyszerű előadást, és hát már 37 kérdés van, úgyhogy én nem is fogom az időt, visszaadom a szót professzorról, akkor besorba a kérdéseket, és a fontosság szerint, mert valószínűleg mindenre nem fogok tudni, vagy nem fogsz tudni kitérni, nagyon hosszan nem akarjuk igénybe venni az idődet, de azért hát van mód, hogy válaszol, igen. Parancsolj. Köszönöm szépen, akkor próbálok végszaladni a köszönések után. Valaki tőlem tudta meg, hogy 3 éve alacsonyabb a születéskor várható élettartam Magyarországon, az átlag európaihoz képest, sajnos ez igaz, de ezzel együtt nálunk is nőtt az élettartam, és reméljük, hogy ezen még fogunk tudni javítani az európai versengésben. Egy másik hallgatónk, nézőnk, 72 éves nő, jobb fülemre már alig hallok, balon sem hallom meg a magas hangokat. Hallóideg sorvadást állapítottak meg, kérdésem, hogy a beszédértés szempontjából van-e különbség a hallókészékek között. Akkor is használják el, ha egyedül vagyok, otthon egész nap. Én azt gondolom, az utolsó diáim kapcsán elmondtam, hogy igen, használni kell a hallókészüléket, pontosan azért, hogy egyébként a rádiót, a nyitott ablaknál, a madárcsicsergést, esetleg a zenét, amit szeret, minden hang jöjjön be, mert az agyat aktívan kell tartani. Pontosan az elszigetődés és a demencia megelőzésére. És hogyha nem hall jól, akkor menni kell a fülorgégészhez, az audiológushoz, állítsa be a hallókészéket, hogyha nem lehet beállítani a hallókészéket, akkor viszont 6 éven belül is le lehet cserélni, tehát ha esetleg olyan fokú hallásomlás van, azt amúgy is tudnia kell a fülorgégésznek, az audiógusnak, hiszen akkor meg kell nézni, hogy miért romlott 1-2 év alatt annyira a hallás, hogy már nem jó a hallókészülék. Újabb vizsgálatokat végezhetnek, hogy kizárjanak esetleg valami más betegséget, és a szükséges új hallókészéket írjanak fel. Egy kedves hallgatónk azt mondja, 70 Hz felett a zajt büntetni kell, gondolom 70 decibelre gondolt, valóban 80 decibel feletti zajok azok nagyon komoly
károsodást tudnak okozni a belső főben, és ő kérdezi, hogy van erre büntető szabály. Az Európai Unióban vannak ajánlások, büntető szabály nincs, és az Európai Unió sokat kritizáljuk, de világon elsők között beszabályozta a mobiltelefonoknak, korábban meg a Walkmaneknek és a Discmaneknek, majd most már a mobiltelefonoknak, a maximális hangerejét. Tehát az Európában megvett mobiltelefonok, akár iPhone, akár Android telefon, csak úgy kerülhetnek forgalomba, hogy 80 decibelben le van korlátozva a hangerejük. Tehát a gyerekek, de hát akkor a felnőttek is, akik a fülhallgatót használják, nem tudják, pontosan már tudják, ha nagyon akarják, 80 decibel felé tudják vinni a hangot, de megjelenik egy figyelmeztető jel, diagram, hogy 80 decibel feletti hangot használ, és ez veszélyes a hallására. És köszönöm a megjegyzést, hogy békésítést ajánlom a Hungarikum, így van, és a postamérnök meghívta magát, és hát Honolóban halt meg, ahol a kutatásait haláljáig végezte. Köszönjük szépen a megjegyzést. Egy másik nézőnk, ezek szerint a zajszennyeződés növekedése egyenes arányban nő a nagyot hallók száma. Ez így igaz. Szerencsére az idősödő egészséges korosztály és a zajszennyezés együtt jár a hallásomlás nagyobb arányával. És sajnálom, hogy nem jelent meg önnél a képem, de remélem másoknál megjelent, mit vagy megjegyzésként. Igen, a 70 decibel feletti zajtartomány az nagyon veszélyes, erről beszéltünk. Van egy ilyen kérdés, hogy mi a jobb, ha közifügyadás esetén felszúrják a dobhártyát, vagy ha magától kifakad. Most már, ha lehet, nem szúrjuk fel a dobhártyát, olyan korszerű orsprék és antibiotikumok vannak, amivel a közifügyuladást időben meg lehet fogni, és nem kell felszúrni, de akkor naponta meg kell nézni, és hogyha a kezelése jól reagál, akkor nem fog felszakadni. Ha fel akar szakadni, tehát ha nem sikerült megfogni, akkor jobb, hogyha az orvos azon a helyen, ahol szabad és ahol jó, felszúrja, vagy incíziót végez a dobhártyán, és ott vezeti le a gennyet. Következő kérdés, érbetegség okozhat-e féloldali hallásvesztést? Igen. Súlyos fokú érszűkület kapcsán előfordulhat, hiszen a belső fület apró pici erecskék látják el, amik a nyaknak és az agynak a vérellátásából kapják a vért és az oxigénellátást, és hogyha ezeknél koros szűkület van, akkor sajnos ez ronthatja a belső fülnek a működését. Következő kérdés, koronavírus fertőzés átesettek jelentős részén halláscsökkenés vagy fülzugás következett be. Nagyon érdekelnek az oka. Számos paciens esetében második, harmadik COVID-19 vakcinát követően alakult ki hasonló probléma. Erre a statisztikai adatok is ismertek. Szíves válaszát kérem a fentekkel kapcsolatban. Hát a COVID kapcsán nagyon sok olyan post-COVID vagy long-COVID tünet van és betegség, amit még mi is tanulmányozunk. Elsősorban a fülögészítő területen nagyon nagy arányban a szaglás zavarok és a koros szagoknak és az ízérzés elvesztésnek és megváltozásának a tünetei jelentkeztek. Ennél szerencsére sokkal kisebb arányban észleltük a belső fül eredetű problémákat, de ezekkel is találkoztunk. Hát ezek nagyon, nagyon elhúzódóak, és én még nem ismerem a statisztikát, hogy mennyi ideig tartanak. Az biztos, hogy a másik, harmadik hullámban, illetve a COVID-19 vakcinákat követően írták le ezeket, de arra semmiféle evidencia nincs, hogy a vakcinától, vagy még a betegségtől alakultak ki ezek a problémák. A kérdés, hogy a zaj katalizálja a demenciát. Nem, a demenciát nem a zaj katalizálja, hanem az, hogy ha nem hallunk és nem fut ez a sok fontos információ az agy számára, akkor ez az izolációhoz vezet. Az én ismereteim szerint a demencia megelőzésében a fizikai aktivitás az egyik legfontosabb dolog, és az, hogy ezt esetleg csapatosan tegyük, együtt sétáljunk barátokkal, rokonokkal, és a séta kapcsán, kirándások kapcsán az élményeket osszuk meg, de ehhez viszont azt kell, hogy halljunk. Tehát nem a zaj katalizálja a demenciát, hanem a hangoknak a hiánya. Következő kérdés, ha valaki nagyot hall, de szeret olvasni, ez mennyire csökkenti a demencia esélyét?
nagyon fontos minden bejövő információ a demencia megelőzésében, tehát az olvasás, az új élmények, a olvasási élmények is rendkívül fontosak, a tanulás rendkívül fontos, használjuk az agyat, de hát megint csak másik oldalról, halálpálya felől bejövő információk rendkívül fontosak. Tehát az egyik nem zárja ki a másikat, és hogyha valaki sokat olvas, pláne tanul, akár új nyelvet megtanul, új módszereket próbál megtanulni, az nagyon sokat segít a demencia megelőzésében. Hűzsír okozhatja a fűzugást, így van, hogyha elzárodik a hallójárat, akár egy vattát beleteszünk, már ez is okozhat fűzugást. Tehát ezért, ha fülorgégészhez fordul valaki, az első dolog, hogy megvizsgálja a fülét, és a fülzsír dugó van a fülébe, ezt el fogja távolítani, és utána ki fog derülni, hogy az okozta a fűzugást, vagy egyéb oka van. Következő hallgatónk írja, hallásért vagyok, fonak, fülhallgatót viselek, ez már így marad? Itt ezen a kurzuson tanultam, hogy az idegek is kinőnek, csak nagyon lassan. Az én hallóidegen visszanőhet-e? Hogyan lehet ebben segíteni? Létezik egy gyógytorna? Hát ez egy nagyon fontos kérdés. Pontosan a kokleáris implantációnak köszöni a világ, hogy kiderült, hogy az emberi agy plasztikus. Tehát az, amit egy fél mondattal említettem, hogy a siket kisgyerekeknek, hogyha újszülött korban fel tudjuk fedezni a sikettségüket, és itt szeretném elmondani, hogy ma Magyarországon hosszas lobbing után a magyar állam kifizette, és az összes szülészet nőgyógyászaton, újszülött osztályon objektív hallásmérő van az újszülöttek számára. Tehát minden újszülött baba úgy jön ki a kórházból, hogy egy objektív hallásmérés, egy kiváltott potenciál mérés megtörtént a babánál. Ezt kétszer meg kell csinálni a születés utáni két napban, és amennyiben piros lámpa gyulladt fel a nagyon egyszerű vizsgálás során, centrumba kell irányítani a babákat. Ezek a babák a mi centrumainkban komoly tréninget kapnak hallókészülékkel, és amennyiben erre nem reagálnak jól, és további objektív hallásvizsgálatok azt mondhatják, hogy nem jó hallásuk, akkor a kokleáris implantációt beültetjük nekik. És ezek a siket gyerekek hallóvá válnak. Abban a pillanatban, hogyha a kokleáris implantáció az édesanyjuk hangját és a külső hangokat beviszik, az agy, a plasztikus agy kialakítja a hallópályát, és kialakul a halló centrum az agyban, és fantasztikus összekötetések kialakulnak a beszédcentrum felé, és a gyermek halló és beszélővé válik. Ez a plasztikus elkezd csökkenni 3 éves korban, és 5-6 éves korra nagyon beszűkül, 12 éves korra leáll. Egyőre ennyi a tapasztalat. Tehát az agyban friss neuron 12 éves koron túl nem tud kialakulni, tehát amink van, azzal kell élni. A kialakult hallópályán segíti a hallókészülék, és hogyha sajnos olyan súlyossá válik a hallásomlás, akkor kokleáris implantáció. De jelen tudásunk szerint ma még az emberi agyba felnőtt korban, 12-es koron túl nem tudunk hallóideget, vagy bármilyen más ideget produkálni. Következő hallgató, nagyon köszönöm az eladást. A fiataloknál még nincs halláskárosodás, látható, illetve a kereseti piacon megjelent a csontvezetéses fülhallgató. Jobb-e, mint a hagyományos fülhallgató, vagy halláskárosító hosszabb távon? Nagy olyan minőségű hallást ad, kipróbáltam én is, azonban itt a hangerő, a túltolt hangerő sokkal direktebben kerül be a csigába, tehát megvan a veszélye. Egy újabb kihívás a számunkra, hogy a felvilágosításban nagyon fontos, hogy mi a megengedhető hangerő ezekkel a fülhallgatókkal. Következő hallgatón, köszönöm az eladást. Bocsánat, ezt most válaszoltam meg. Következő hallgatónak 30 éve van fülzúgása, tinnitusza. Még nem találtam olyan szakorost, aki ezzel a diagnózissal engedett el, hogy meg kell tanulni a problémával együtt élni, mert gyógyíthatatlan tényleg. Most az a kérdés, hogy megtörtént a teljes kivizsgálás, minden betegséget kizártak-e, ami fülzúgást okozhat. Hogyha minden betegséget kizártak, és valóban kizártak, akkor annyi van, hogy lehet olyan terápiákat alkalmazni, ami segíti elvonni az agynak a fókuszát a fülzúgásra, úgynevezett noiser segítségével, amit össze lehet hangolni egy pszichoterápiával. Ezeket a pszichoterápiákat mi itt csoportban csináljuk, hasonló fokú fülzúgással rendelkező betegek ülnek össze, akiknek úgymond gyógyíthatatlan fülzúgások van, és olyan érdekes csoportterápiát folytatnak a pszichológusaink velük, ennek a hatására rendkívül jó fokban lehet csökkenteni a fülzúgást,
és tudnak együtt élni ezzel a problémával, de ha nem csökken a fűzúgás, azon nagyon nehéz együtt élni. Tehát itt nagyon sok jó tanácsot kell kapni a betegnek a koffeinfogyasztástól kezdve a gyógyszerfogyasztásán keresztül, maszkoló hangok használata, egy csomó olyan dolog, amivel csökkenteni lehet a fűzúgást, és még egyszer mondom, nagyon fontos, hogy megtörtént a teljes kivizsgálás, és valóban minden ok ki van lezárva. Következő kérdés, mi adja a koklás implantátum belső egységének az energiaellátást? A külső egység. Tehát a belső egységnek nem kell energiaellátás, nem kell, nincs benne elem, semmi másra nem szolgál a belső egység, mint hogy a külső egység, amely átalakítja a hangot, akciós potenciállá, az így kialakított impulzust viszi át egy mágnes segítségével a belső egységnek a tekercsére és az eltódába, és ez így ingerli a belső fülbe a hallóideget. Következő kérdés, gyermekkori fülgyulladások a dobhártyán megláthatóak-e? Hát abban az esetben, hogyha többször felszúrták a dobhártyát, vagy átszakadt, és elgyengült, akkor igen, később ilyenben láthatjuk a másodlagos hártya kialakulását, vagy esetleg egy luk marad vissza, és meg tudjuk állapítani, hogy volt középfülgyulladása. Következő kérdés, gyermekkorban elszenvedett kanyarok következménye lehet-e felnőttkori idegi halláscsökkenés? Erre megoldás lehet a koklás implantáció. Igen és igen. Változhat-e a hallás vízszintes vagy függőleges helyzetben? Hát, hogyha jól működő fülünk van, semmiféle dugó nincs benne, akkor nem befolyásolja a hallás minden helyzetben, ugyanúgy kell hallanunk. Ha valamilyen érproblémája van valakinek, és függőleges helyzetben egy komoly vérnyomás emelkedés lép fel a fül környezetébe, akkor igen, akkor tompulhat a hallás. Ezt viszont akkor ki kell vizsgálni. Következő kérdés, egyéb nyakcsigolyával kapcsolatos reumás probléma belejátszhat a fűzugásba? Igen. Ahogy említettem, a belső ellátó kiserek kapcsolatban vannak akár az agyból jövő keringéssel, de a nyakból jövő keringéssel is. Most általában nem a nyakcsigolya eltérés okozza a problémát, hanem a nyakcsigolya eltérések kapcsán a környező mély nyakizmok és a fejbiccentő izom, illetve az egyéb izmoknak kialakulhat görcse vagy izomcsomó, és ezek a csomók adott esetben nyomhatják az ereket, illetve az ott lévő vegetatív magvakat, és ezek a vegetatív magvak hathatnak ezeknek az ereknek a tágasságára, tehát ilyen értelemben kihathat, és a nyakra is oda kell figyelnünk a kivizsgálás kapcsán. Újabb kérdés, ismerek valakit, akinek a hangya mászott a fülébe, attól volt fűzugása. A fülbe mászó bogár tényleg bemászik a fülbe? Na most a fülbe mászó bogár ritkán mászik bele a fülbe, bármilyen róval be tud repülni, és rendkívüli kellemetlen fülzúgást, illetve rossz érzést tud okozni. Gyorsan fülorgégészhez kell menni, aki ezt kiszedi onnan. Következő kérdés, fülzúgás érzése hol keletkezik? Lehet-e védekezni ellene? A belféle vénulás következtében. A belféle bénulás az arcidernek a bénulása, nagyon sokszor fülbetegségek kapcsán alakul ki, de ez az arcideg bénulás ez nem fér bele a mai előadásunkba. A füldugulás érzése az keletkezhet a hallójáratba, a dobhártyán, a középfülben, a fülködben, meg a belső fülben is. Hát ez nagyon sok betegség okozhat füldugulást, és eltetszik fáradni a fülorgégészhez, és azt ki fogja vizsgálni. Szabad-e az akuszton fülcseppet használni? Szabad, kihozhatja a fülzsírt, vagy feloldhatja a fülzsírt, de azért tudni kell a fülzsírról, hogy ez egy nagyon fontos élettani szereppel rendelkezik, ez védi a hallójáratunkat. A fülzsír azon kívül, hogy nem engedi kiszállni a hallójáratot, véd a uszodavíz és a különböző szabadvizek ellen, a samponos, szappanos víz ellen, kipergeti ezeket a vizeket onnan, és hogy az uszodavíz mind szennyezetnek tekinthető gombás bakteriális fertőzés van benne, ez ellen is véd, és a fülzsírban olyan anyagok vannak, amik baktériumot, gombát írtanak. Tehát legtöbbször annak van probléma, aki mindig kipucolja a fülzsírját. Tudni kell, hogy a fülzsír fontos, hogy bekenje a hallójáratot, a hallójárat kifele nő, és kifele hozza a fülzsírt. Ezért, hogyha parafinolaj, babaolajas, vagy akár akusztonos vattát használunk, és csak a bemenetet tisztítjuk ki, akkor jó eséllyel az oda hallójárat által kihozott fülzsírt ki tudjuk pucolni, és nem is szabad mélyre nyúlni, mert csak bajt tudunk okozni.
A következő kérdés, burza mitől alakul ki az orgaratban? Hát leginkább fejlődési rendenség, visszamaradnak apró sejtek a evolúciós fejlődés kapcsán, és felnőtt korban is cisztaként, burzaként meg tudnak jelenni. Nyaki problémáját ostorcsapás eredetű sérülés, ami évek ezelőtt történt, de máig vannak problémák, fizikoterápiás kezeléseket kapok, Coaxi régi típusú antidepresszáns. Hát most megfogott a Coaxilla, én nem ismerem régi típusú antidepresszáns, viszont az ostorcsapás sérülést, azt nagyon fontos, hogy kódában legyen tartva, és jól legyen kezelve, mert nagyon sok problémát tud okozni. A Coaxilla-ról meg tessék szóval érdeklődni a házi orvosánál, hogy szokták mondani, illetve a neurológusánál, a pszichiáterénél. A fülzúgás csak időnként fordul elő, halászcsökkenés csak kisfokú, nem igényel hallókészeket, jól hallok. Itt a fülzúgásnál mindig az a kérdés, hogy az életminőséget befolyásolja-e. Hogyha valaki együtt tud vele élni, nem zavarja, el tud aludni, akkor ezzel a fülzúgással nem kell foglalkozni. Azonban a fülzúgás hallásomlás jelezhet, tehát fontos, hogy hogy ez mégiscsak fülorgégésszel nézessük meg a hallásunkat, mert jó előre jelezheti, hogy a hallás elkezdett romlani. Többen köszönik az előadást, és dicsérnek, nagyon szépen köszönöm. Tudna ajánlani szakorosok, aki ezt fülzúgással lehet fordulni? Hát én nagyon remélem, hogy minden fülorgégész ezzel korrektül foglalkozik és dolgozik. Ha valaki nem tud megfelelő centrumhoz eljutni, akkor mi nálunk a honlapon keresztül be lehet jelentkezni a fülzúgás ambulanciára. Van egy rendes várólista, de készséggel segítünk, és megpróbáljuk kivizsgálni és gyógyítani. Nézem, van-e még kérdés, nagyon sok gratuláció, amit köszönök szépen. Több mint 10 éve van a fülzúgásom, halásom sokat csökkent ezen idő alatt. Fülorgégésznél teljes kivizsgás után nem jutottunk semmire. Szalazopirin szedek egy koitisz ulcerózó nevű betegség kapcsán. Merre induljak, hogy javítassak a fülzúgásomon és a halásomlásomon? Azt gondolom, hogy a fülorgégészének le kellene ülni a gasztroenterológusával, és tenni egy próbát a szalazopirinnek a lecserélésére. Ma már vannak olyan korszerű hasonlószerek, amik más támadáspontúak, és elképzelhető a szalazopirin esetleg a fülzúgáshoz hozzájárul. Ezt csak úgy lehet kipróbálni, hogyha egy 4-5 hétre el tudja adni a szalazopirin, de azt nem szabad elhagyni úgy, hogy nem kap egy másik gasztroenterológiai gyógyszer. Úgyhogy egy ilyet javaslok, a két orvos együtt szervezze meg ezt önnek. Okostelefon fülhallgató, a hallgatóknak mennyit romlik a hallása? Ilyen típusú felmérésünk nincs. Próbáltuk, ugye évtizedek óta a fülorgégészek próbálják mérni annó a Walkman, Discman, és most az okostelefonok fülhallgatóinak a ártalmát. Itt arról van szó, hogy ahogy említettem, születésünktől halálunkig a belső fül egy bizonyos mennyiségű hangot bír elviselni. Tehát a túl nagy a zajkárosodás, és ebben benne van a zenei koncert, a ifjúkorunk tévedései, a hangos zenehallgatással, a zajos munkahelyen dolgozók nem teszik fel a fülvédőket, ezek összeadódnak és szép lassan pusztítják a szőrsejtjeinket. Úgyhogy itt megint csak a hangerőről van szó, és arról, hogy hány órát hallgatja valaki a fülhallgatót. Mindenképpen 80 decibel alatt kellene a zenét hallgatni. Mi a Tudományos Akadémia Akusztikai Bizottságában orvosok, mérnökök és politikusok nagyon igyekszünk támogatni egy olyan törvényjavaslatot, ami a bölcsisek, ovisok és a kisdiákok korosztályában nagyon erősen beszabályozná azt, hogy bizonyos színpadi jelenléteknél, gyerekkoncerteknél milyen hangerőt lehet használni, hiszen itt már ebbe a korba kezdődik sajnos a belső fülkárosítása. A szülőknek még nagy felelőssége, hogy a gyerekeket ráneveljék, hogy ha már mindenhova fülhallgatóval járnak, akkor ez a 80 decibels érték, ezt ne haladják meg a gyerekek. Különösen ne a játékok kapcsán, ahol ugyanúgy, mint a rossz mozifilmeknél,
hanghatásra próbálják elérni a kellő stressz hatást. Ott nagyon oda kell figyelni, milyen hangerőt használnak a gyerekek, ha hát egyáltalán engedik nekik ezeket a társas játékokat, háborús és egyéb játékokat, mert azért ott is sajnos nagyon fel tudják hangosítani a hangerőt. Nyakcsigák messzesedése okozhat-e fülzúgást? Erről már válaszoltam, hogy nem direkt módon, de a nyakizomzat csomóin keresztül igen. Kérdezném, hogyha kicsit gyorsabb beszél, nem értése áll fenn, az is hallásomlás, vagy esetleg más jellegű probléma? Jelezheti a hallásomlást, tehát ez csak a beszéd audiometriával lehet felmérni, tehát mindenképpen érdemes egy hallásvizsgálatot csinálni. Alaphallásvizsgálatot is kérni kell, a beszéd hallásvizsgálatot is, hogyha az nem teljesen normális. Következő kérdésünk, 10 éve teljesen váratlanul nem hallottam a jobb fülemre. Nem tudtak semmit megállapítani, de kb. 10 alkalmas infúziós kezéssel ez lecsökkent. Viszont visszamaradt egy elég zavaró fülzúgás. Hol forduljak? Köszönöm erről is a tanácsát. Hát itt fel kell mérni, hogy az a fül, amelyiken a fülzúgás van, az mennyire tudott regenerálódni, és milyen frekvenciákon van a hallásomlás, mert lehet, hogy azokon a frekvenciákon egy digitális hallókészülékkel lehet segíteni, de természetesen a fülzúgás újra ki kell vizsgálni. De 10 éve korábbi vizsgálatok alapján nehéz lesz erre választani. Milyen oka van a fülcsengésnek? Hát az előadásom nagy részében erről beszéltem, nagyon sok okot felsoroltam, természetesen végignézni, visszanézni, mert a nyaktól egészen a hallójáraton az agyig nagyon sok okot soroltam fel. Évek ezelőtt 2 különböző antibiotikot kellett egymás után szednem, második után viszonylag rövid idő elteltével jobb fülemben jelentkezett fülzúgás, és azóta is megmaradt. Lehet ezt a fülzúgást gyógyítani? Azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos 3 hónap után, vagy 6 hónap után, ha rögzül egy fülzúgás, azt teljesen meggyógyítani nagyon nehéz, javítani lehet rajta azok a módszerek, amiket említettem. Unokámat orvondarban műtötték 1 éve, nem sokára hallásvizsgálatra megy. Ha esetleg épp látás, akkor az befolyásolja az eredményt. Igen, az nagyban ronthatja az eredményt, hiszen az első ábrákon mutattam, hogy a középfül szellőzése az az ormandula felé az orgarakban van, tehát hogyha nátás a gyermek, akkor nem érdemes hallásvizsgálatra küldeni, majd meggyógyult utána. Hallójárat politszerezése okozta hallásomlás gennyes vádék belső fülbe jutatásával. A hallójáratot nem szabad politszerezni, ugye az orron keresztül szoktuk a politszerezést csinálni, valószínűleg a kérdező erre gondolt, tehát a két orluk befogásával felfújja az ember a fülét. Náta kapcsán ezt tilos csinálni, mert bizony a hallójárat, az orgarat felől a gennyet feltolhatjuk a középfülbe, és ez középfügyi oldáshoz vezethet. Itt akkor egy mondatban hagyd mondjam el, hogy nagyon sok kisgyereknek azért van középfügyi oldása, mert nem tudják a szülők, hogy hogy kell kifújni a gyerekek orrát. Sokszor mondjuk, fújjad az orrodat, és közben a szülő ráfog a két orszányra egyszerre, és pont ezt a valzávának hívjuk inkább egy politszerezésnek, egy túlnyomással náthás gyerek nem kifújja az orrát, hanem visszafele indul el túlnyomással a gennyes orváldéka, és a kinyíló fülkörbe így föl lehet tolni a baktériumot, és hát nagyon gyorsan a lezáródó középfülbe, ez középfügyi oldáshoz vezethet, tehát külön-külön kell kifújni a két orr felett, egy picit az orrcsúcsot meg kell közben emelni. Egy oldalon kialakult hirtelen magas hangok elvesztése kapcsán kialakult fülzúgás kell-e külső állandó hanggal pótolni? Azt hiszem rózsazajnak hívják. Én említettem itt a terápiák között, hogy noizerral el lehet vonni az agynak és a fülnek a fókuszát a fülzúgásról. Ez pont ez a rózsazaj az, ami a hallóküszöb alatti csendes hangot ad ki, és igen, amennyiben állandósult egy fülzúgás, ez a terápiánknak az egyik lehetséges változata, és zavaró fülzúgásnál ezt meg kell próbálni. Nem vagyok nyugdíjas, következő hallgatónk, gyerekeket tanítok, elég jelentős napi zajterhelésem van, és fülzúgásom is van, 1000 Hz körül, pont a beszédhang tartományban van a hallásomlásom. Az okát az STK-ban nem tudták kideríteni, de nem is fordulnak hozzá felkészültség se az eszközök. Hová lehet fordulni TB alapon, hogy ezt kivizsgálják? Nem szeretném, ha tovább romlana a hallásom. Munkámhoz is szükségem van jó hallásra. A válaszát előre is köszönöm. Hát minden területnek a járóbeteg STK-n kívül vannak centrumkórházai,
ahol van a filológégészete sok olyan felszereléssel, tehát én azt javaslom, hogy oda tessék szeresen fordulni, és kérni egy komplex hallásvizsgálatot, illetve fűzugással kapcsolatos vizsgálatot, és ott minden lehetőség megvan arra, hogy ezt megtegyék. És azt jelen még mindig van kérdés. Lehet-e mini zajgenerátorra esetleg csökkenteni a tinnituszt? Hát itt említettem ezt a noise-et, ez egy mini zajgenerátor, ami ezt a hangküszöb, hallásküszöb alatti rózsazajt adja, amivel el lehet vonni a figyelmet a fülzúgásra, és ki lehet oltani a fülzúgást. Úgyhogy ilyen létezik, de semmiképpen nem javaslom saját beállítással valamilyen maszkoló hang erős adását. Ez a 15-20 éve ezelőtt az úgynevezett maszkereket használták, tehát ilyen nagyobb zaj, más frekvenciájú zajokat adtak le, ami ideig, óráig elnyomta a fülzúgás, de aztán más szőrsejteket pusztított el, és gyorsanabb kellett hagyni ezt a terápiát. Tehát az orvosi zajgenerátor az, ami a noise-el, amit szabad használni. És megint sok köszönet van, köszönöm szépen én is. Kevert hallás esetén milyen készüléket lehet választani? Ugye hát említettem, hogy ez egy team munka, és az audiogus asszisztens, az audiogus orvos együtt megvizsgálja a kevert hallásomlásnak a minőségét, milyen frekvenciákon, hogy hal a beteg, milyen ez a csontlégköz, ami a kétféle hallás között van, és ezekre a protokoll szerint megvan a megfelelő erősségű hallókészülék, amit jól kell tudni beállítani. Itt van nagyon nagy jelentőség a próbahortásnak, tehát csak úgy szabad bármilyen hallókészüléket is elfogadni, hogy eltetszik vinni, kipróbálja, visszamegy, elmondja a problémákat, újra beállítják, és ha nem tetszik, visszaadja, és kér egy másikat, vagy elmegy egy másik boltba, vagy audiógiára. A nagy fülorgégészeteken, a kórházakban, a klinikákon mindenhol van egyébként állami audiógia is, és itt is van hallókészülék rehabilitáció, tehát ha valaki nem boldogul a közébe levő audiógiákon, semmiképp ne vegy át azt a hallókészüléket, ami nem érzi úgy a kéthetes, még egyszer hangsúlyozom, kéthetes próbahordás végére, hogy az jó. Egy-két helyen fölteszik a beteg fülére a hallókészüléket, menjen ki az utcára, mondja el, hogy mit hall, ugye milyen jó, tessék szívesen fizetni, ott a kassa, lehet vinni a hallókészüléket. Így, ilyen helyről fel kell állni, vissza kell adni a hallókészüléket. Tehát a kevert hallásomlás egy kicsit nehezebb kérdés, egy jó audiógián, ahhoz nagyon jól hozzáillesztik a hallókészüléket, amit kitetszik próbálni, és utána a jó hallókészüléket átvenni. Mennyire öntje a fiatok hallását? Bocsánat, szabad azt javasolnom, hogy lassan fejezzük be, 7:30 van, és nem akarunk visszaélni professzor úr türelmével, és általában az a megbeszélésünk, hogy hát 1/2 óránál többet nem nyúzzuk az előadót kérdésekkel, és azt hiszem nagyjából az összes fontos kérdés egy-két kivétellel talán elhangzott, úgyhogy kérlek, akkor az utolsó válaszodat add meg, és akkor lezárjuk ezt az estét. Akkor itt van egy fontos kérdés a hallókészülékekkel kapcsolatban. Sajnos a fiókban tartom a hallókészüléket, mert nem javított a beszédértésemen, főleg társaságban. Lehet, hogy rosszul lett beállítva? Igen, igen és igen. Úgyhogy tessék szeresen a hallókészülékkel visszafáradni az audiógiára, vagy akkor egy másik audiógiára, mert ezek a jó csipekkel rendelkező hallókészülékek, ezek nagyon szépen átállíthatók, tehát ha nem jól állították be, akkor egy újabb próbahordással, újabb beállításokkal biztosan lehet ezen segíteni. Ha pedig esetleg a hallással romlott, akkor a megváltozott hallásra egy újabb hallókészülékkel fogják látni. És olyannal, hogy a próbahordás után a társaságban is jól érezze magát. Nagyon szépen köszönöm akkor még egyszer. Tehát a klinikán van lehetőség, illetve hát a megyei centrumokban, ahol jól felszerelt szakorvosok és osztályok vannak, és azt hiszem, hogy a problémák nagy részét ott meg lehet oldani. Még azt fontosnak tartom, és aláhúzom, hogy sok tekintetben interdisziplinás, tehát sok szakma együttműködése hoz eredményt, úgyhogy ezt kell a betegnek is kiforszírozni, hogy valóban több orvos a problémát segítsen megoldani. 50 éves gyakorlatom alatt, ideggyógyász gyakorlatom alatt valóban a
fülzúgás egy visszatérő és nagy probléma, tehát néha nagyon nehéz megtalálni az okot, így van, és a betegek is ezt igazolják. Még egyszer nagyon szépen köszönöm professzor úrnak az előadást, az elismerések önmagukért beszélnek, és az, hogy 660 körüli hallgatónk volt, tehát ez közel van a csúcshoz. Köszönöm, gratulálunk, és jó éjszakát kívánok! Én is köszönöm a megtisztelő figyelmet és a lehetőséget. Viszontlátásra!